Jó estét kívánok! Ez a Kecskeméti Televízió hírműsora, a hírös hírek 19 órakor. Már is megmutatjuk mai témáinkat. Megkezdték működésüket az első lámpás jelzőtáblák Kecskeméten. Elindult a Katona József Múzeum felújítási programja. Ingyenes előadás sorozatot indít a Neumann János Egyetem az önkormányzat támogatásával. Beindultak a sárgán villogó veszélyjelző táblák Kecskeméten a piaristák terén. Ez csak még a kezdet. A tervek között több tucat gyalogátkelő biztonságosabbá tétele van napirenden. Fokozott óvatossággal közelítik meg ezt a zebrát az autósok. Ez az a hely, ahol néhány hete a helyi busz halálra gázolt egy 23 éves kecskeméti lányt. Sok mindennel próbálták megmagyarázni a tragédiát. Most úgy tűnik, megszületett egy megoldás, amellyel talán elkerülhetőek lesznek az ilyen és ehhez hasonló balesetek. Működésbe léptek ugyanis a sárgán villogó táblák a Piarista Gimnázium, illetve a Katona József Könyvtár közötti zebránál. Én szerintem valamennyit segít, mert legalább megállítsa az autókat, mert itt nagyon-nagyon gyorsan szoktak elhaladni. A Városrendezési és Városüzemeltetési Bizottság legutóbbi ülésén szóba kerültek a legveszélyesebb kecskeméti zebrák és a veszélyek elhárításának lehetséges megoldásai. A piaristák terénél lévő gyalogátkelő helyen kívül további 44 zebra helyzetét vitatták meg. Petőfi Sándor utca, Bem utca, Jókai utca, Március 15-e utca és számos egyéb terület biztonságosabbá tétele van, illetve lesz folyamatban a közeljövőben. A Nyíri úti kórháznál is folynak már a munkálatok. Nem csupán ilyen jelzőlámpákkal, hanem újabb gyalogátkelő helyek felfestésével, sebességkorlátozással, fizikailag is kiemelt zebrákkal, különféle figyelemfelkeltő eszközök felszerelésével próbálják majd javítani a közlekedők biztonságát. A bejárati rész megújulásával megkezdődik a Katona József Múzeum több lépcsős felújítása. Az intézmény önkormányzati segítséggel kaphat új külsőt. A Katona József Parkban a vasútállomás felé igyekvők folyamatosan szemlélhették, ahogy a Katona József Múzeum főbejáratának burkolatait elrágja az idő vasfoga. Az egykori kaszinó jellegzetes épülete impozáns látványt nyújt a sétálók és autósok számára egyaránt. Külseje azonban az utóbbi években folyamatosan romlott. Rosta Szabolcs, a Katona József Múzeum igazgatója elmondta, hogy ugyanúgy, ahogy azt a múzeum többi tagintézményénél tapasztalhatják a látogatók, a főépület is folyamatosan megújul majd több lépcsőben. A jelenleg is zajló munkálatok során 35 millió forintból a teljes tetőt renoválják, a bejárati részt pedig részben sikerül majd felújítani. Megoldódhat a kecskeméti szemétfa sorsa. A már-már kuriózumnak számító fa tetején égtelenkedő belvárosi szemétkupac ugyanis hamarosan eltűnhet, tudta megszerkesztőségünk. A Petőfi Sándor utca és az Árpád körút kereszteződésében nem ritka, hogy szélben guruló zacskók fákon akadnak fenn. Az egyik ház mellett azonban televíziónk stábja egy egészen érdekes szemétfára bukkant. Január végén a Kecskeméti Televízió jelezte a városrendészet számára, hogy feltehetően ablakból kidobált ruhanemű és más műanyag szemét égtelenkedik egy fán. Most több mint egy hónappal a jelzést követően stábunk rákérdezett, a városrendészetnél milyen intézkedés történt. Csíkos Imre, a városrendészet vezetője telefonon szerkesztőségünknek elmondta, a Városüzemeltetési Nonprofit Kft. Szállítja el a szemetet, és véleménye szerint a jó idő megérkeztével hamarosan megtisztulhat a fa. Bár az továbbra is érdekes, hogy egy szemétledobóval is rendelkező ház mellett hogy alakul ki egy ilyen hulladékkupac. Ha az ígéretek igazak, azonban ideiglenesen biztosan szebbé válhat a ház környezete. Híres szabad egyetemet indít a Neumann János Egyetem és Kecskemét önkormányzata. A kezdeményezés célja, hogy bemutassa az egyetem karain folyó kutatómunkát. A március 20-án induló előadások ingyenesek és bárki számára látogathatók. Új, júniusig tartó előadássorozatot indít a Neumann János Egyetem Kecskemét önkormányzatának támogatásával. A hat alkalmas Híres Szabad Egyetem részleteiről ma délelőtt számoltak be a szervezők. Ennek a programsorozatnak az a lényege,
hogy az egyetem karai által gondozott tudományterületeket bemutassuk, népszerűsítsük az itt élők körében, és természetesen a társadalmi felelősségvállalás jegyében szeretnénk egy kicsit bevonni az itt élőket is az egyetemen folytatott kutatásokba, tudományterületekbe. Mint Szemereiné Pataki Klaudia polgármester elmondta, az előadások időseknek és fiataloknak egyaránt szólnak majd, ezzel is segítve a generációk közötti együttműködést. Az első fél évben családtörténeti kutatásokkal, internettel, informatikával, környezettudatossággal, közbiztonsággal és pénzügyekkel foglalkoznak majd az előadók. Tudományterületek sokszínűsége azt indokolja és azt mondja számunkra, hogy a következő fél évben folytassuk majd, meg majd az elkövetkezendő években is reményeink szerint, és újabb, izgalmas, érdekes témákkal szeretnénk majd a közönséget megszólítani. Akik több előadáson is részt vesznek, oklevelet kapnak, és az egyetem tiszteletbeli hallgatójává fogadja őket. Az első előadásnak a Városháza díszterme ad otthont március 20-án 16:30. Az érdeklődőknek érdemes kicsit korábban odaérniük, mivel előtte beiratkozásra van lehetőség. Bemutattak ma Kecskeméten egy olyan módszert, amely új szintre emeli a meseolvasást óvodásoknak. Fehér Éva és Szatmáriné Márton Téme a szabadalmát már bejegyezték. A pedagógusok módszere révén fejlődik az óvodások értelmi és érzelmi képessége. Kenyeret is jól tud sütni, hajjajjaj, kétszer kellett kovászolni. Mondókák, énekek, versek és tánc. Ezekkel bővítették ki a meseolvasást kecskeméti pedagógusok. Most már nem csak olvasni fogják az óvónénik a különféle izgalmas történeteket, hanem a gyerekeket is bevonják és játékot készítenek belőlük a mesélő instrukciója alapján. A módszerre most már azt mondom, hogy olyan szinten van szükség, hogy a gyerekek értelmi fejlődése, érzelmi fejlődése szempontjából szükséges az óvodában is. Hallás utáni szövegértés, ugye az események, a cselekmény sorrendjének a visszamondása, nem a visszamondása, az emlékezése arra, hogy mi történt. A módszert először Szatmáriné Márton Tímea használta, azonban akkor még nem tudta, hogy ennek a technikának írországi gyökerei vannak, és hogy ilyen rendszerben hazánkban nem foglalkoztak óvodásokkal. A pedagógiában ez ismeretlen terület volt akkor. A Neumann János Egyetem Petőfi Sándor gyakorló általános iskola és óvoda nagycsoportos apróságai mutattak be az új módszerrel március 15-éről egy gyermekközpontú megemlékezést. Vegyes korcsoport, hiszen ezt a technikát egész kicsi kortól, tehát 3 éves kortól is tudjuk alkalmazni 6-7 éves korig, akik az óvodában ugye szerepelnek nálunk, vagy oda járnak hozzánk. Most is van egész pici 3 éves gyerekünk, és lesz 7 éves is a történetben. Nagyon ügyesek a gyerekek, nagyon élvezik ezt a technikát. Idén januárban a szabadalmat bejegyeztették. Ezáltal írhatják meg a módszer pontos folyamatát, és kezdhetik el terjeszteni. Hivatalos nevet is kapott a technika. A dramatikus interaktív mesélés és történetmondás rendszerét az egyetem pedagógus hallgatóinak már meg is tanították. A témával részletesebben foglalkozunk majd a híradó után kezdődő kiemelő magazinban. Közeledik március 15-e. Kecskeméten már holnap megkezdődnek az 1848-49-es forradalom és szabadságharcról szóló megemlékezések. A városi ünnepség március 14-én 15 órakor kezdődik a Kossuth szobornál. Az ünnepség keretében emlékeznek meg a Magyar Honvédség 170 éves és a Magyar Légierő megalakulásának 100. évfordulójáról. Az ünnepi műsorban közreműködik a Magyar Honvédség 5. Bocskai István lövészdandár katonazenekara, valamint a Kecskeméti Református Általános Iskola tanulói. A rendezvényt követően koszorúzásra és a Kiskunhuszár és Honvéd Hagyományőr Egyesület bemutatójára kerül sor. Március 15-én 14 órakor multidéző tavaszváró ünnepséggel folytatódnak a megemlékezések a Nyíri erdőben. A részletes program a híres.hu oldalon olvasható. Március 15-én kezdődik a 12. Kecskemét Fringe Fesztivál, amely a tavaszi fesztivál ifjúsági művészeti programja. A 4 napos rendezvényen a film, képzőművészet, színjátszás, zene és a tánc művészeti ágakban mutatkozhatnak be a fiatalok.
Art Raphael szól a Fringe Fesztivál jelszava 2018-ban, mivel a Fringe a szabadságharc 170. emlékévében március 15-én kezdődik, az idei szlogen egyszerre utal a művészet lázadására, szabadságára és az 1848-49-es forradalomra és szabadságharcra. A Fringe a 33. Kecskeméti Tavaszi Fesztivál ifjúsági művészeti programja. A Híres Agora ifjúsági otthon 12. alkalommal rendezi meg a 14-30 éves alkotó fiatalok művészeti fesztiválját. A 4 napos rendezvény sorozaton belül idén először lesz fesztivál a fesztiválban. A Kecskeköröm mini fesztivál a fiatal alkotók előadásaiból, műhelymunkáiból áll majd. A 12. Kecskemét Fringe újdonsága, hogy a szervezők szakmai programokkal segítik a fiatalokat a művészeti területen való sikeres vállalkozás érdekében. A fesztivál önálló művészeti programja hagyományosan a 29. országos diákszínjátszó találkozó délalföldi regionális fordulója. A programok helyszínei a Híres Agora ifjúsági otthon, az Otthon mozi, valamint a Tudományok és Művészetek háza. A film, képzőművészetek, színjátszás, zene és tánc mellett idén akrobatikus ugrásokkal, trükkökkel egy parkour csapat is bemutatkozik. A részletes programokról a Híres Agora weboldalán vagy a Fringe Fesztivál közösségi oldalán találhatnak bővebb információkat az érdeklődők. Második Rákóczi Ferencről tartott konferenciát a Bács-Kiskun megyei Honismereti Egyesület kecskeméti csoportja szombaton. A rendezvényt az erdélyi fejedelem emlékének szentelték az Egyesület kecskeméti és Dunatisza közi tagjai, kutatói. A szombati alkalom annak a programsorozatnak volt a része, mely tavaly indult, és melynek kiemelt tematikája a Kecskeméthez sok szállal kötődő II. Rákóczi Ferenc helyi emlékezete. A nyitő előadáson Balassa Zoltán, Kassán élő kutató, újságíró beszélt a fejedelem felvidéki kultuszáról, de az előadások sorában szó volt Rákóczi gyermek és ifjúkoráról. Azonban nem csak Rákóczi személye volt kiemelt téma, hanem a szabadságharc is. Híradónk végén egy jó hír a hosszú hétvégén Kecskeméten közlekedőknek. Március 16-án ingyenes lesz a parkolás a megyeszékhelyen. A városrendészet tájékoztatása szerint, mivel az átrendezett munkanapok miatt péntek pihenőnapnak számít, az ide vonatkozó önkormányzati rendelet értelmében díjmentes lesz a parkolás a cég kezelésében lévő fizetős várakozási területeken. A társaság felhívja a lakosság figyelmét arra is, hogy ügyfélszolgálat pénteken zárva tart, azonban elektronikus úton a bérletek e napon is megvásárolhatók. Most pedig nézzük a mai nap legfőbb híreit még egyszer röviden. Megkezdték működésüket az első lámpás jelzőtáblák Kecskeméten. A piaristák terén már tegnap beindították a berendezéseket. Elindult a Katona József Múzeum felújítási programja. Az intézmény önkormányzati segítséggel kaphat új külsőt. Ingyenes előadás sorozatot indít a Neumann János Egyetem az önkormányzat támogatásával. Akik több előadáson is részt vesznek, az egyetem tiszteletbeli hallgatójává válnak. Rendhagyó meseolvasás. Két kecskeméti pedagógus szabadalmának köszönhetően jobban fejlődik a gyermekek érzelmi és értelmi képessége. Mai híradónk ezzel rövidesen véget ér, de perceken belül folytatjuk a kiemelővel. Magazinunkban szólunk az ötletből jövő játékos vállalkozói vetélkedő újabb állomásáról, de bemutatjuk a dramatikus interaktív mesélés és történetmondás új két kecskeméti pedagógus által szabadalmazott módszerét is. A műsor végén pedig foglalkozunk majd a húsvétoló rendezvénysorozattal és az ünnephez kapcsolódó kecskemét tojásfájával is. Olvassák és nézzék hírportálunkat. A cím híres.hu. A híres híreket 20 óra 30 perckor, 22 órakor, éjszaka a képújság idejében 2 óránként, valamint reggel 7 és fél 9-kor ismételjük meg. Kedves nézőink, ne feledjék, friss hírekkel, információkkal holnap este 7-kor várjuk majd Önöket. Köszönöm figyelmüket, viszontlátásra!
Szerdán változóan felhős lesz az ég Kecskemét felett, eső, zápor is előfordulhat, de hosszabb, rövidebb időszakokra a nap is előbukkan majd. A többfelé szeles időben 9-15 fokot mérhetünk. Március 15-én több helyen előfordulhat eső, zápor térségünkben, akár zivatar is kialakulhat. Megélénkül a dél-délnyugati szél, éjjel néhol előfordulhat talajmenti fagy, de napközben kellemes tavaszi kiránduló idő lesz. Délután akár 16 fok is lehet, de a szélvédett helyeken ennél melegebbet is érezhetünk. Évvel ezelőtt, 1993. márciusában egy régi hagyományt folytatva Szőlőskert címmel időszakos lap kiadását indította el a kecskeméti református gyülekezet. A kisebb megszakításokkal mind a mai napig megjelenő kiadvány elnevezése a Biblia egyik szép képére utal, amely úgy mutatja be Isten népét, mint a szőlőskertet, ahol az Úr az élet erőit adó szőlőtő, a szőlővesszők pedig az etőből táplálkozó közösség tagjai. A gyülekezeti újságot Szabó Gábor lelkipásztor e szavakkal bocsájtotta útjára. Isten mindnyájunkat munkába akar állítani az ő országa szolgálatában, itt és most. Szolgáld dicsőségét, hordozd embertársadat, vidd a gyülekezet szeretetének melegét a fázó lelkű, kereső életekhez. A szőlőskert ezt a küldetést teljesíti immár 25 éve. Estét kívánok, kedves nézőink! A hírórában ez már a kiemelő. Rövidesen hírt adunk az ötletből jövő játékos vállalkozói vetélkedő újabb állomásáról, Bajáki Zsanett projektmenedzser segítségével. Molnár H. Boglárka, kolléganőm, ott volt ma egy különleges konferencián, és bemutatja a dramatikus, interaktív mesélés és történetmondás új két kecskeméti pedagógus által szabadalmazott módszerét. Végül, de nem utolsó sorban foglalkozunk majd a húsvétoló rendezvénysorozattal és az ünnephez kapcsolódó kecskemét tojásfájával is. Stúdiónkba várjuk a szervező képviseletében Hamzáné lakó Juditot, az Aranyhomok Kistérségi Fejlesztési Egyesület titkárát. Már is kezdünk. Két évvel ezelőtt az AIPA, vagyis az Alföldi Iparfejlesztési Nonprofit Kft. A városgazdaságfejlesztő cégeként hívta életre az ötletből jövő középiskolások számára meghirdetett játékos gazdasági vetélkedőt. Hogy pontosan miről is szól a vetélkedő, azt most Erdei Orsolya kolléganőm foglalja össze önöknek. Több mint 1600 kecskeméti diák bevonásával indult útjára az AIPA Kft. Által szervezett ötletből jövő gazdasági vetélkedő 2016-ban, azzal a céllal, hogy a fiatalok játékos formában ismerkedjenek a vállalkozói léttel. A piacot is felmértük, hogy mi a piac kínálata tekintetben, de ilyen versenyt nem találtunk. Tehát ami kimondottan ennek a vállalkozása, válás folyamatát támogatja. És tulajdonképpen ezt követően került sor arra, hogy
partnereket keresünk, hogy az ötlet megvalósítható legyen. A Pallas Athéné Domus Mentis Alapítvány és az önkormányzat is rögtön a kezdeményezés mellé állt. A versenyre középiskolás csapatok jelentkezését várták. Munkájukat a vetélkedő során olyan mentor segítette, aki maga is vállalkozóként dolgozik. Az első versenyen induló 16 csapatból végül 5 mérhette össze tudását a tavaly májusban megrendezett döntőn. Ha ezt az 5 döntőbe jutott csapatot tudjuk segíteni ahhoz, hogy sikeres vállalkozást indítsanak Kecskeméten, és majd pár év múlva ők fognak adót fizetni, embereket foglalkoztatni, akkor már is beljebb vagyunk. A csapatoknak szakmai zsűri előtt kellett megmutatniuk, mire jutottak mentoruk segítségével, azaz milyen ötlettel szeretnék elindítani saját vállalkozásukat. A legjobb elképzelést a Gróf Károlyi Sándor szakgimnázium diákjaiból álló Gute Frage csapat prezentálta, akik egy olyan applikációt készítettek, mellyel meg lehet növelni a növények élettartamát. Az ötletről a verseny napján stúdiónkban beszélt a csapat vezető helyettese. Meg tudjuk azt tenni, hogy ahány növényünk van otthon, ezt bevisszük az adatokat, a nevét felismerik képről is, ez pedig már továbbfejlesztve, és így kijelzi, hogy mikor kell átültetni, szereti-e esetleg a félárnyékot, árnyékot napos helyre, és mikor kell locsolni. A csapatmentora Horváth Attila a Termosztár Hőszolgáltató Kft. Ügyvezető igazgatója volt. A való világ, a való élethez igazítása az ő elképzelésüket volt a mentor feladata, és hát motiválni is, együttműködni, a nehéz pillanatokban egy picit átsegíteni, és hitet adni ahhoz, hogy a győztesek lehetnek. Az innovatív ötletért 1 000 000 forintot vihetett haza a győztes csapat. Az összeg akár alapja is lehet majd a versenyen megálmodott vállalkozásnak. Az előbb bemutatott nemes versengés idei internetes fordulója napokban zárult. Összesen 17 csapat teljesítette az ősszel indult 7 lépcsős online fordulóját. A részletekbe avat be most bennünket Bajáki Zsanett, projektmenedzser. Köszöntelek a stúdióban, és örülök, hogy újra itt vagy, mert hogy azért egy-két élménybeszámolót szeretnék tőled hallani, illetve hát már rögtön azzal kezdjük, hogy mennyiben más az idei verseny, mint a tavalyi. Köszöntöm én is a nézőket. 2016-ban, amikor az AIPA Kft. Megálmodta ezt a versenyt, akkor az egyik célunk az a hagyományteremtés volt, ami úgy tűnik, hogy annyira jól sikerült, hogy tavaly ugye csak kecskeméti lefedettségű volt a verseny, és ennek során is sikerült 16 csapatot elindítanunk. Idén pedig már sikerült megyei hatókörre kiterjeszteni a jelentkezés lehetőségét, így Kiskunfélegyházáról, Kiskörösről, Kiskunhalasról, illetve még két másik településről tudtak jelentkezni a középiskolások, így pedig 36 csapattal tudtunk elindulni. De nem csak ebben volt más az idei verseny, hanem jóval nagyobb hangsúlyt helyeztünk arra, hogy a diákokat a felkészülés során inkább a számukra befogadható formában próbáljuk meg egy kicsit irányítani, tehát sokkal több videó, sokkal több internetes segítség volt, mint mondjuk a tavalyi év folyamán. Egyébként, ami érdekes számomra, hogy fej-fej mellett haladtak ezek a csapatok egészen sokáig. Mivel tudtátok igazából differenciálni az induló csapatokat? Ugye a verseny alapvetően 2 fordulóból, vagyis 2 mérföld fordulóból áll. Az egyik az online forduló, ami 7 mérföldkőre tagolódik, és valóban ez a 7 mérföldkő, ez úgy épül egymásra, hogy az elején még viszonylag egyszerűbb feladatok vannak, tehát pont az első lépés az, hogy a mentorukkal, aki a verseny során segíti őket, ők ugye egy helyi vállalkozókból álló csapat, velük kell megismerkedni, tehát ez azért még egy olyan feladat, amit mindenki teljesíteni tudott. Kettcsináló, igen, így van, egy könnyed beszélgetés tulajdonképpen, ahol kézzelfoghatóan van már egy ember velük szemben, aki maga is bejárta ezt az utat. Egyébként mutatjuk közben a képeket is, hogy egy kicsit aláfessük a történéseket, igen. És erre épülnek sorozatosan a többi fordulónak, vagyis mérföldkőnek a feladatai, amiben van aztán interjúkészítés helyi vállalkozókkal, van ötletgenerálás, amikor már azért el kell egy kicsit gondolkozniuk azon, hogy a végén majd milyen üzletet szeretnének beindítani, illetve
elkezd komolyodni a verseny már a szakmai tartalmakkal is, ami validálást jelent, üzleti modellválasztást, és hát tulajdonképpen itt is van az a fordulópont, amit említettél, hogy a kezdeti induló csapatlétszám valóban az utolsó fordulóra, ami maga az üzleti tervnek az elkészítése, az 11-et csökkent, tehát ez volt az a lépcső, ahol úgymond tényleg megmérettettek a résztvevők. Ami számomra újdonság, hogy mindig valami új témát vetnek fel ezek a csapatok. Na most az idei versenyről nem tudom, hogy lehet-e ilyen jellegű dolgokat kiszivárogtatni, vagy ez abszolút titkos? Az idei versenynek az ötleteit azt még nem szeretnénk nyilvánossá tenni. Akkor beszélgessünk egy kicsit a tavalyiról. Igen. Jó? Tavaly viszont megfigyelhető volt azért a beérkező ötletek során, hogy mi az, ami ezt a korosztályt mozgatja, érdekli. Az egyik fókuszban a szórakozás, a vendéglátás volt, tehát itt azért érződött az igény a fiatalok részéről, hogy ők szeretnének jól bulizni, jókat enni. Például a döntőben is volt egy vegán étterem, amit szerettek volna ugye megvalósítani, valószínűleg ők úgy érezték, hogy erre Kecskeméten itt szükség lenne, illetve több beadott ötlet is érkezett szórakozóhelyekre. A másik erős vonal pedig, amiben ők élnek, ez az applikációknak, az IT területnek a világa, próbálják a mindennapi dolgaikat, a mindennapjaik során felbukkanó problémákat valamilyen fejlesztéssel megoldani. Tehát például a tavalyi nyertes csapatunk is ugye egy ilyen applikációt hozott létre. Na most a versenyen életre hívott ötletek, azok mennyire valósíthatók meg szerinted? Tehát publikálás szinten megjelenik-e esetleg honlapon, bármin, és mondjuk egy nagy cégvezető azt mondja, hogy hát igen, ti kellettek nekem. Akár lehet egy ilyen lehetőség is ebben a versenyben? Én azt gondolom, hogy abszolút. Tehát az AIPA Kft., amikor elindította ezt a versenyt, akkor gondolkozott abban is, hogy Kecskemétnek, mint a gazdaságfejlesztő cége, valahogy a fiatalokra és az úgymond startup jellegű cégekre is egy kicsit nagyobb hangsúlyt fektetne, és hát ezeknek egy nagyon-nagyon jó termékeny világa lehet az, hogyha itt teret kapnak már akár tinédzser korban is a fiatalok, és megpróbálják az ötleteiket ilyen módon érvényesíteni. A versenyben komoly szerepet szántok a fiataloknak. Őrájuk akkor is számítotok, amikor netalántán ötletelni kell a jövővel kapcsolatban? Hogy mi volt, ami jó volt, amit érdemes megtartani, és hogyan tovább? Tehát mi az, amiben perspektívát látnak ők is, mint tapasztalati úton végig kellett járni ezt a lépcsősort, vagy akár a szakemberek, a szakértő zsűri? Számítuk rájuk mindenképp. Az idei verseny végeztével, vagyis az online forduló végeztével, ami most vasárnap ért véget, kaptak egy kérdőívet is, amiben azért elég alaposan véleményezhetik az első 7 mérföldkövet, hogy ők hogyan élték meg, illetve a tavalyi verseny végeztével mi szintén kikértük a véleményüket, és be is vontuk őket idén a toborzásba már, tehát amikor idén az iskolákat meglátogattuk, és úgy szerettük volna a diákok figyelmét felhívni a most induló versenyre, akkor abban aktívan részt vettek a tavalyi versenyzők, és rengeteg olyan dologra hívták fel a figyelmünket. Egyik volt ezek közül, hogy érdemes az internet világára több hangsúlyt helyezni, illetve az informatikai háttért még egy kicsit erősíteni, mert akkor valószínűleg nekik sokkal gördülékenyebben fog menni ennek a versenynek a véghez vitele. Egyébként itt a lelkesedésben netalántán olyan is előfordult, hogy volt résztvevők, akik már ugye nem mehetnek újra a versenybe, vagy legalábbis már nem középiskolások, hanem egyetemisták, szinte szeretnének bekapcsolódni a verseny szervezésében, tovább gondolásában, és így tovább. Volt ilyen lehetőség, vagy adtok ilyen lehetőséget, vagy gondolkodtok ezen? Adunk természetesen is, volt is, akik saját maguk kezdeményezték ezt például az iskolájukban. A református gimnáziumból indult tavaly egy csapat, akik harmadikak lettek, és ők erről egy egész előadótermes előadást tartottak a saját iskolájuknak, hogy milyen volt részt venni ebben a versenyben, miket tapasztaltak, miket tanultak, hogyan gondolkoznak az egészről. És egyébként itt egy kicsit helyesbítenék, mert ugye 10-11. Évfolyamosoknak
szól maga a játék, tehát csak akik 11-esek voltak, ők nem indulhatnak idén. Akik 10-esek voltak, és most 11-esek, ők szintén jelentkezhettek, és van is erre példa, hogy olyan idén is indult, aki már tavaly is részt vett 10-esként. Értem. És akkor hogyan tovább a verseny tekintetében? Mert hogy ugye kibővítettétek Bács-Kiskun megyére az indulást, tehát legközelebb már régió lesz? Vagy akár országos? Milyen vízhangja van ennek a megmérettetésnek? Mi úgy látjuk, hogy nagyon jó. A hogyan továbbnál most azért a legelső pont, amit nézünk, az a döntő lesz, ami április 11-én kerül megrendezésre a Sheratonban, illetve a 17 csapat, akik most jelenleg esélyesek, hogy bekerülnek, a szakmai zsűri éppen elbírálja ezt az említett üzleti tervet, ami az online forduló legnehezebb pontja volt, és ennek jövő héten lesz meg az eredménye, tehát akkor derül ki, hogy melyik az az 5 csapat, akik részt vesznek ezen a döntőn. A döntő során majd egy úgynevezett tőkebefektetőkből álló szakmai zsűri fogja elbírálni az ő prezentációjukat, az üzletükről, és ők fogják eldönteni, hogy melyik az a terv, amiben ők, mint tőkebefektetők, a pénzüket beletennék, így kerül ki a győztes. Nyilván ő kapja meg majd a fődíjunkat, az 1 millió forintot, de a második helyezett 750 ezer forintot, a harmadik helyezett 500 ezer forintot kap, illetve emellett vannak a tavalyi évhez hasonlóan tárgynyereményeink, élményajándékok, fesztiválbelépők. Lehet tudni, hogy mik ezek? Nyelvvizsgát, jogosítványt mindenképpen szuper. Szeretnénk idén is, uh-huh. mert ezt a igényként érezzük a fiatalok részéről is. Hosszú távú tervben pedig egyébként, amit kérdeztél, valóban jövőre is tervezünk bővítést, ez valószínűleg egy másik megye bevonása lesz még. Hát további sok sikert kívánok, töretlen lelkesedést az idei versenyhez is, és a jövő versenyre is, meg az utána, meg 10 év múlva is szeretnélek itt stúdió vendégnek meghívni, és remélem, hogy hát nagyon jó dolgokról tudunk majd beszámolni. Köszönöm szépen, hogy bejöttél a stúdióba. Az óvoda pedagógia terén újítottak a kecskeméti pedagógusok. Hazánkban eddig ismeretlen módszerrel fejlesztik a gyermekek képességeit, készségeit. A szabadalmat ma mutatták be a Neumann János Egyetem pedagógus képző karának gyakorlóiskolájában. Megy az úton a katona, zúg a vihar, fúj a szél. Zúg, búg, fúj a szél, a katona sose fél, mitől félne, kezébe kard, gonoszoknak odavág, dír, dur, odavág, sose bántsák a hazát. Rendhagyó módon emlékeztek ma március idusára a Neumann János Egyetem pedagógus képzőkarának gyakorlóiskolájában. Azért volt különleges ez a rendezvény, mert ekkor mutatták be azt az új, már szabadalmaztatott módszert, amely egy új fejezetet nyithat Kecskemét oktatás történetében. A módszer pontos neve most már így 2018. januárja óta, ugye a szabadalom óta, dramatikus interaktív mesélés és történetmondás. Az interaktív szót azt most már elég sok területen, nem csak a pedagógiában, ugye divatként is használják, éppen ezért szerettük volna, hogyha a dramatikus szó elé kerül. Egyrészt, hogy kicsit kategorizálja, hogy a drámapedagógia és a színház pedagógia világa felé próbálunk vele lépni. A másik pedig, hogy mesélés és történetmondást, nem csak meséket, hanem mint a mai nap eseményében is, egy valós történetet, egy történelmi eseménynek más jellegű beavatása történik, ennek a bemutatása történik a módszerrel. A technikával a gyermekek értelmi és érzelmi fejlődését tudják elősegíteni. A módszer segítségével megtanítják az ovisokat gondolkodni, játszani. Mindez közben feloldja bennük a feszültséget úgy, hogy közben észre sem veszik. A mesélésnek aktív szereplőivé válnak az apróságok, akik közben irányíthatják is a történetet. Fehér Éva tanársegéd és Szatmáriné Márton Tímea óvodapedagógus együtt alkották meg a rendszer egészét. Először Tímea volt az, aki úgy játszott a gyermekekkel, hogy közben nem is tudta, hogy feltalált valamit. Ahogy visszük a fonalát a történetnek, úgy a gyerekek szereplővé válnak. Nem ismerik a teljes történetet. Persze előkészítésként beszéltünk már sokat róla, meg beszélgettünk a szabadságharc eseményeiről, képeket nézegettünk híres emberekről,
de önmagában ezt az egész komplex játékot így egyben még sosem játszották. Ez a mesélő instrukciója alapján történik. Mi görgetjük tovább a szálat, a gyerekek, a szereplők együtt közösen játszunk, ami egy egész nagy élménnyé fog fokozódni. Természetesen ezek ellenére nem maradt ki Petőfi Sándor a Nemzeti Dal című verse, melyet a 17 színpadra lévő óvodás hívogatónak nevezett. Verseket mondunk például, ilyen katonás játékokat szerveztünk, és táncolni is fogunk. Szatmári Némárton Tímea azt is elmondta stábunknak, hogy az új módszer azért fantasztikus technika, mert beleilleszthető bármibe. Lehet történetet mondani segítségével, lehet mesét kreálni, komplexen össze lehet kötni az óvodai tevékenységi formákkal, akár a vizuális neveléssel, az énekzenével, vagy az anyanyelvvel. Az eddigi tapasztalatok azt mutatják, hogy a gyerekek nagyon szeretik ezt az új rendszert. Igaz, hogy először meglepődnek, de egy-két perc elteltével feloldódnak, és belevetik magukat a mókába. A Hírös Város Turisztikai Központ, a Kecskeméti Katona József Színház és az Aranyhomok Kistérség Fejlesztési Egyesület szervezésében március 31-én ismét húsvétoló lesz a régi városi mozinál. A szervezők Kecskemét fennállásának 650. évfordulója alkalmából 650 darab tojás felhasználásával szeretnék díszíteni a város tojásfáját. A részletekről beszélgetünk most Hamzáné lakó Judittal, a Hírös Város Turisztikai Központ szakmai vezetőjével. Jó estét kívánok! Jó estét kívánok! Hát először is tisztázzuk ezt a tojásfás ügyet. Mit kell erről tudni? Mert hát még, nem tudom, ilyen még nem volt, azt hiszem. Igen, most első alkalommal szeretnénk feldíszíteni ugye Kecskemét város tojásfáját. Ez a Hírös Város Turisztikai Központ előtti téren egy meglévő fa lenne ott földíszítve. Tehát és ez pontosan hol van? Igen, ez a Rákóczi úton, ugye a régi városi mozi előtti parkolóban található egy nagyon szép formás fa, és erre szeretnénk 650 hímes tojást helyezni. Mit jelképez ez a fa, illetve a sok-sok tojás dísz? Ugye a tojás az élet ősi szimbóluma, és ugye a rügyező fákra helyezték ezt Németországban, Ausztriában hagyományosan, és most már az egész országban és az egész világon elterjedt ez a szokás, és most szeretnénk meghonosítani ezt itt Kecskeméten is. Na most az, hogy mi itt beszélgetünk erről a dologról, ez már felhívás a keringőre, de milyen módon tudjátok még ezt az információt eljuttatni a lelkes kecskemétiekhez, hogy hát mindenféleképpen hozzanak tojást, hogyan tudnak hozzájárulni ehhez ez a nem mindennapi dologhoz, eseményhez. Igen, egy felhívást készítettünk a város iskolái, óvodásai számára, és várjuk minden alkotókedvű óvodás és iskolás osztályok, csoportok jelentkezését, akik szívesen részt vennének ebben a játékban, versenyben. Ennek a versenynek a feltétele, hogy hímes tojást kell helyezni erre a fára, és regisztrálni kell azt. Örülnénk, ha minél több különleges tojás kerülne erre. Lehetnek saját kézzel készített, de lehet egyéb más tojások is. Ezek fontos. Tehát nem ragaszkodtok a hagyományos díszítéshez, írókázáshoz, hanem nem, teljesen extrém dolgok is jöhetnek. Extrém dolgok is jöhetnek, így van. Lényeg az, hogy legyen függeszték ennek a kis tojásnak, hiszen így tudjuk fölhelyezni a fára. És regisztrálni kell ott majd a helyszínen ezt a kis tojást, amit felhelyeznek. Ugye be kell mondani majd az adott óvodásnak, iskolásnak, hogy melyik iskolából, melyik óvodából jött, melyik osztályból, és a legtöbb tojást felhelyező osztály, illetve óvodai csoport értékes nyereményekben részesül. Mint például az első helyezett osztály egy jégpálya belépőt kap a Kesi pályán, jégpályán, az ő jó voltukból, és az első helyezést elérő óvodák, vagy óvoda, pedig vadaspark belépőt kap. Hát ez igazán örömteli, mert hogy lassan már búcsúztatjuk a telet, igen. És várjuk a meleget, igen. És akkor az óvodásokat meg arra biztatjuk, hogy menjenek korcsolyázni. Hát így van, jó. Hát kérem szépen, van ilyen, hogy húsvétoló
programsorozat. Erről beszélgessünk egy csöppet, mert hogy hát bizonyára meg is újul ez a programsorozat, mert már tavaly is volt, akkor gondolom nagyon nagy siker volt. Igen, számunkra nagyon nagy öröm volt, hogy nagyon jó szívvel fogadta a Kecskemét város közönsége ezt az új rendezvényt, mert húsvétkor itt Kecskemét városában nem nagyon volt ilyen hagyományőrző rendezvény ez idáig, és tulajdonképpen egész napos műsor folyammal készülünk ezen a napon. A Városi Mozi előtti parkolóban egy színpadon kulturális programok lesznek megtekinthetők, főleg népi jellegű és gyermek műsorok. Lehet tudni, hogy mikre számíthat a nagy érdemű? Igen. A Kunságtánc Együttes műsorával kezdjük a programunkat, utána egy furfangos paraván húsvéti tojáskereső bábelőadás kezdődik, a Dokkász Parti Zenekar gyermekműsora rajzfilmslágerekkel, első ízben mutatkozik be Lakitelekről a Vasvarjú zenekar itt Kecskeméten, ők is ilyen kicsit modernizált népi zenével készülnek, Gáspár Dávid operat műsora, Pál Attila színművész zenés műsora, és nem hiányozhat a Leskovszki hangszergyűjtemény hangszerbabusgatója is, aminek tavaly is nagyon nagy sikere volt. A Kecskeméti Zenészegylet folytatja a Tavaszi Szél Vizet Áraszt című műsorával a programot délután, és lesz egy különlegességünk, a Leskovszki Albert tavaszköszöntő kerékpársója, különlegesebbnél különlegesebb biciklikkel fognak felvonulni itt a színpad előtt, és Leo ugye bemutatja ezeket a szerkezeteket számunkra, és hát a napot, a nagy napfénypontja lesz ugye Csík János és a Mezzó zenekar koncertje, a végén még táncra is perdülhetünk ezután a koncert után. De most ez a programsorozat, ez kifejezetten egy helyszínen zajlik, ugye? Igen. Nevezetesen a régi Városi Mozi előtt. Így van, viszont az épületen belül is lesz egy szép kiállításunk, a Duna-Tisza Közi Népművészeti Egyesület egy vándor kiállítást hoz ide a turisztikai központ aulájába, és egy hónapig lesz majd megtekinthető innentől kezdve ez a nagyon szép kiállítás. Ők, ezek a művészek, akik kiállítanak, napközben különböző kézműves foglalkozásokat is tartanak kint a téren gyermekek számára, akik ugye pecsétgyűjtő versenyben is részt vehetnek. Na, hát ezt akartam kérdezni, mert nem tudom, szerintem tavaly ilyen nem volt. Volt? Volt, már elindítottuk. És annak a helyszíne mi volt? Ugyanez. Igen, a Városi Mozi előtt voltunk. És most az állomások száma bővült, tavaly olyan 10 állomásunk volt, most 16 állomással fogunk kedveskedni a kedves gyerekeknek. Lesz itt tojásfestés, kézműves népművészeti foglalkozások, locsolóvers, mondóverseny, tojáskeresés, krétarajzverseny, arcfestés, állatsimogató, tehát nagyon gazdag, nagyon szép kis program lesz, és aki 6 pecsétet összegyűjt egy kis pecsétgyűjtő füzetben, amit ott osztunk majd ki a helyszínen, az egy csoki nyuszi nyereményben részesül. Értem. Beszéltünk arról, hogy mik zajlanak majd a színpadon, de arról nem beszéltünk, hogy mettől meddig lesz itt műsor. Igen. Ugye azért még várhatóan azért hűvösebb lesz, illetve fontos az, hogy a katolikus hívek a körmenetre is el tudjanak látogatni, tehát nem tartjuk olyan nagyon sokáig ezt a programunkat, 10 órától este 6-ig látogatható ez a program, de tulajdonképpen egy teljes napot itt lehet tölteni, finom ételek, italok is lesznek egyébként, még böjti ételek is, valamint édességek, kürtős kalács, hagyományőrző finomságok. Hát most már csak egy van hátra, mint hogy megrendeljem nektek a jó időt, illetve nekünk a jó időt, és ígérem, hogy erről a programról is beszámol majd a Kecskeméti Televízió. Köszönöm szépen, hogy befáradtál a stúdióba. Köszönjük szépen, várjuk a kedves vendégeket! A kiemelőben minden nap egy-egy tematikus műsorral várjuk Önöket. Az Annó magazinunkat láthatják ma. Thank you.
30 évvel ezelőtti 1988. március 14-i adásában a Kecskeméti Televízió folytatta az úttörő és ifjúsági otthon diákpárbaj sorozatát. A 607-es számú Gáspár András ipari szakközépiskola és szakmunkásképző, valamint az egészségügyi szakközépiskola tanulóinak vetélkedéséről számolt be. Emellett 1848. márciusáról is megemlékezett. A Petőfi Sándor általános iskola történelmi emlékjátékából vetített részleteket. Kedves nézőink, az Annó mai adásában ezeket a képkockákat vetítjük le ismét. A rező, no meg a fenyő, énekel szórakoztató diákpárbajra hívja ki a kedves nővéreket. A fehér kötvenyes... Ilyen kihívó szöveg nyomán vette kezdetét szombaton a diákpárbaj, amelyben a 607-es Gáspár András ipari szakközépiskola és szakmunkásképző, valamint az egészségügyi szakközép és szakiskola 20-20 fős csapata kelt birokra, több száz fős szurkolótáborok biztatása mellett, hogy önmagukat és a jelenlévőket szórakoztatva megmérkőzzenek zenei ismeretekben és diákhumorban. Azt hihetné az ember, hogy az ilyen rendezvény sorozat előbb-utóbb elfárad és ismétlésekhez vezet. Ám úgy tűnik, a diákok kifogyhatatlanok ötletekben, szellemességben, játékos kedvben. Ezt bizonyították a kölcsönös bemutatkozó műsorok is. Zenéről lévén szó, villámkérdések alapján kellett nyomára bukkanni két kecskeméti együttesnek, és a csapatoknak behozni az együttesek tagjait a sportcsarnokba, a játékhelyszínére. A feladat teljesítése sikerült, így hallhatták a Bohém Ragtime Bandet. Többféle ügyességi játék is színesítette a vetélkedőt, persze ezek is újabb pontszerzést jelenthettek a csapatoknak. És hallhatták a régi zeneegyüttes játékát, az együttesetől újabb feladatokat kaptak a versenyzők. Kedves próbálkozás volt a zenés reklámkészítés, téma balesetbiztosítás. Volt, akinek egészen sikerült, volt, akinek kevésbé megszólaltatni Leskovszky Albert furcsa hangszereit.
a vízhordó verseny is kinek-kinek jobban és kevésbé sikerült. Végtére is újabb jó játék szórakoztatta a két iskolát és az érdeklődőket. A párbajban győztes most a 607-es Gáspár András iskola lett, ám az egészségügyisek is úgy fogták fel a dolgot, hogy ez játék volt, tehát nincs harag. Irány a diszkó. A híróra végén a nap legfontosabb híreit láthatják egy percben. Következzen az Esti Gyors.
Megkezdték működésüket az első lámpás jelzőtáblák Kecskeméten. A piaristák terén már tegnap beindították a berendezéseket. Elindult a Katona József Múzeum felújítási programja. Az intézmény önkormányzati segítséggel kaphat új külsőt. Ingyenes előadás sorozatot indít a Neumann János Egyetem az önkormányzat támogatásával. Akik több előadáson is részt vesznek, az egyetem tiszteletbeli hallgatójává válnak. Rendhagyó meseolvasás. Két kecskeméti pedagógus szabadalmának köszönhetően jobban fejlődik a gyermekek érzelmi és értelmi képessége. Megoldódhat a kecskeméti szemétfa sorsa. A fa tetején égtelenkedő belvárosi szemétkupacot ugyanis hamarosan leszedik a város üzemeltetés emberei. Újabb állomásához érkezett az ötletből jövő, középiskolások számára meghirdetett játékos gazdasági vetélkedő. Összesen 17 csapat teljesítette a 7 lépcsős online fordulót. Kedves nézőink, a hírórával legközelebb holnap várjuk Önöket este 7-től 8 óráig. A híradóban a legfontosabb hírekkel, azt követően pedig a kiemelőben számos háttérinformációval, érdekességgel szolgálunk minden hétköznap. Kedves nézőink, köszönöm, hogy ma figyeltek ránk, tegyék ezt holnap is, mi itt leszünk, várjuk Önöket, viszontlátásra!